Köszöntöm nézőinket, köszöntöm a stúdióban dr. Pintér Zoltán Árpád, Karcagi Nagykó Református Gimnázium történelemtanárát, történészt. Köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat. Tisztelettel köszöntöm én is a nézőket, és köszönöm szépen a meghívást. Beszélgetésünknek egy nagyon szép apropója van. Szeretném önöknek is megmutatni ezt a gyönyörű könyvet. Fabrici Kovács Mihály életéről szól, és az ön tollából született meg. 40 évvel ezelőtt olvashattunk egy kisebb tanulmányt dr. Zahar József tollából. Ez azért egy sokkal vastagabb és sokkal áttekintőbb életút bemutatása. De honnan is jött ez a kötet ötlete? Először is köszönöm szépen ugye a kötetnek a dicséretét. Én úgy gondolom, hogy nagyon sok kiváló történész, közéleti személyiség, művész embernek az elmúlt 100 évben közös munkája az, hogy ma Kovács Mihályról már egy ilyen vaskos kötetet tarthatunk a kezünkbe, tehát olyan atyánk fiai, akik ugye aktívan is tettek azért, hogy a múltnak ezt az elfeledett kiváló személyiségét történeti portrévá tudjuk gyúrni, átalakítani. Magának ennek a kötetnek a megjelenése egyébként 4 évre nyúlik vissza, tehát a korábbi kötetem, tehát korábban megjelent nekem 2017-ben egy hátország történettel, Karcagváros két világháborús történetével foglalkozó kötetem. Ez 17-ben jelent meg, és én akkor így megfogadtam minden ismerősömnek boldogtalannak, hogy pihenek. Sajnos a pihenés az nem úgy sült el. Tulajdonképpen éreztem magamban, hogy én nagyon élveztem azt a történeti kutatást, ami a korábbi kötet mögött van, és ez egyfajta életformája a történészeknek. Szeretném magamat is azért valamennyire már ide sorolni. Egy nyári kirándulás alkalmával egyébként egy csíksomjói búcsún, egy zarándoklaton a múlt iránt érdeklődő karcagiak egy csoportja, gyakorlatilag egy csoportos beszélgetés alkalmával vetette fel, hogy Kovács Mihály élettörténete az részben feldolgozatlan, illetve Karcaghoz való kötődése az tulajdonképpen eléggé feltáratlan, tehát az például teljesen feltáratlan terület volt, és arra gondoltak, itt például dr. Fazekas Sándor az, aki miniszter úr, kormánybiztos úr, aki például kimondottan azt mondta, hogy látja a lehetőséget ennek a történeti homálynak a felfedésére. Én egyébként egyetértettem vele, de nyilván egy történésznek ezt meg kell vizsgálnia. Én alapvetően akkor egy komoly forrás feltárási tevékenységet végeztem. Még abban az évben ősszel járhattam Bécsben, ez még ugye a Covid járvány előtt volt, a Kriegsarchiv, tehát a bécsi császári katonai archívum levéltárában kutattam, aztán a budapesti hadtörténeti levéltárban tártam fel olyan anyagokat, amiknek a tudatában én azt mondhattam, hogy valóban van itt még feltárható, van itt még megismerhető, rekonstruálható történelmi ismeret, és akkor vállaltam el, hogy akkor én keresek egy kiadót, pontosabban keresünk egy kiadót, amely felkarolna, támogatna ennek a kötetnek az elkészítésében. Ugye mivel egy huszárezredes katonai portréjáról van szó, sőt talán az egyik leghíresebb magyar huszárezredes Harik András után, ugye Kovács Mihály, Fabrici Kovács Mihály, ezért a Magyar Honvédség katonai könyvkiadója, az Rényi kiadó, az vállalta ezt a megtisztelő szerepet, hogy ugye kiadják, gondozzák a kéziratomat, és így indult el egy olyan 4 éves munka, amely nyilvánvalóan, ahogy ez lenni szokott, levéltári utazgatással, a források megismerésével, források digitalizálásával, sajnos, ami nagyon nyűgös volt és nagyon nehéz volt, azoknak a fordításával jár, hiszen azért például egy 18. századi kézírásos gótbetűs német forrással, hát örültem, hogyha egy nap egy néhány sornyit tudtam egyáltalán haladni, vagy ha egyáltalán tudtam haladni. De egyébként ez milyen érzés, amikor az ember egy ilyen több száz éves dokumentumot foghat a kezében, hiszen ennek az, is megvannak az élményei. Az leírhatatlan, tehát annyira megtisztelt, tehát úgymond járhatott a kezemben, pontosabban digitalizálhattam nyilvánvalóan szakemberek jelenléte mellett olyan Mária Teréziától származó mentelmi levelet, amnesztia levelet, amely ugye Fabrici Kovács Mihályhoz kötődik. Az Egyesült Államokból egy ilyen forrás digitalizációs projekten keresztül, az úgynevezett Aeon rendszeren keresztül kaptam például olyan kéziratos anyagokat, amiket ugye a Benjamin Franklin párizsi amerikai követ és Fabrici Kovács Mihály közötti levelezés tárja fel. Elképesztően régi iratokat találhattam, ugye a második nagy Frigyes Berlin melletti Potsdami katonai levéltárából kaptam olyan iratokat, amik második nagy Frigyes és Kovács kapcsolatát tárták fel. Az egri katolikus érseki levéltárból elképesztően régi iratokat, amit gróf Eszterházi Károly, egri püspök
eredeti 18. századi magyar nyelvű, régies magyar nyelvű jókívánságait tartalmazta Fabrici Kovács Mihály házasságához, hogy a Szinyei Mársi Franciskával kötött egyébként hősünk házasságot. Nyilvánvalóan ezek olyan történelmi kincsek, amelyek adja Isten, hogy még évszázadok múlva is gazdagítják majd az akkori történetkutatókat, de hogy ezeket én a kezembe foghattam, hozzájuthattam, digitalizálhattam, feldolgozhattam, az hatalmas megtiszteltetés volt karcagiként. És azt gondolom, hogy ez egy örök élmény marad az ön számára, de egy picit beszéljünk akkor Fabrici Kovács Mihályról, hiszen azért volt egy időszak, amikor nagyon sok mindent nem lehetett róla tudni, aztán amikor el lehetett kezdeni a kutatást, akkor pedig nagyon sok tévinformáció keringett itt a köztudatban. Tegyük egy picit helyére ezt a nagyszerű huszárt, hiszen azért nagyon sok harcban részt vett, és mondhatni, hogy alulról indult, amíg eljutott a mégis a katonai csúcsra. Végig járt a szamár létre a teljes mértékben. Igen, én is csak egy picit próbáltam finomabban fogalmazni. Akkor mit tudunk róla? Természetesen, tehát ugye maga Fabrici Kovács Mihály egyébként egy karcagújszálláson született, de egyébként Mikófalváról karcagújszállásra a 18. század végén települt köznemesi családnak a sarja, aki feltételezhetően 1724-ben született, erre minden rendelkezésre álló adat ezt bizonyítja, de egyértelműen, perdöntően a református levéltári adatok bizonyítanák, viszont 1730-tól vannak datálva a református anyakönyvek, amik ugye ma kutathatóak, tehát ugye a korábbiak sajnos ugye részben megsemmisültek, pont a 24-es év is. 1739-40-ig él, pontosabban 1739 őszéig él Fabrici Kovács Mihály Karcagon, tehát csak a fiatal korát tölti itt egyébként, és majd később is csak véletlenül keveredik és időszakosan erre. A karcagi református oktatásnak ő is egy kiváló terméke egyébként, hiszen a 1676-ban kapuit megnyitó, aztán a Rákóczi Szabadságharc miatt évtizedekig ugye nem működő, de a Rákóczi Szabadságharc után újrainduló karcagi református gimnázium, tehát egy partikuláris iskolában szerez műveltséget, magas műveltség. Kimondottan szépen, elegánsan fogalmazott egyébként latin nyelven és németül. Igen, ez azért a fönnmaradt idézeteiből, igen, ezt lehet itt tudni, hogy amikor idéznek tőle, akkor, akkor is szépen fogalmazott. 1740. januárjában állt be a osztrák Kaisertum császárság lovas ezredébe, egyik lovas huszár ezredébe, a Hávor ezredbe, az ezred tulajdonosról nevezték el Hávor ezrednek, majd rövid szolgálat után bizonyos okok miatt dezertált és Észak-Itáliába látszakik a franciákhoz, ahol a Bercsényi László vezette francia huszár ezredbe, ugye emigráns magyarok huszár ezredében teljesít szolgálatot, majd hazatér, amnesztia levelet kap Mária Teréziától, és a éppen megszerveződő 1745-ben megszerveződő redemcionális huszárezredben próbál teljesíteni szolgálatot, de az 46-ban bizonyos okok miatt feloszlatják, ekkor újra elhagyja az országot, ekkor valószínűleg ismét francia szolgálatban harcol éveken keresztül, majd pedig porosz, tehát második nagy Frigyes porosz-német hadseregének katonája lesz, és ott egy bő 10 éves időtartamig hadakozik. 1760-ban tér haza az osztrák császárságba, az osztrák császárságban tulajdonképpen letartóztatják, mint ellenséges hadseregben szolgáltó teljesítő katonát, de igazolja személyét egy nagyon komoly bécsi katonai bírósági eljárás során a későbbi második József, ekkor még József korrégens főherceg vezette hadbíróság előtt igazolja személyét, majd pedig nyugalmazott őrnagyi minőségben, rangban leszerel, ami nem semmi, hiszen ugye gyakorlatilag elérte, hogy 20 pár év alatt a közhuszártól nyugalmazott főstrázsamesteri őrnagyi rangig jutott, de nem elégszik meg ugye a viszonylag fiatalon vállalt nyugalmazással, letelepszik Eperjes környékén, gyakorlatilag feleségül veszi a későbbi festő, híres festőnek az ősét, Szinyei Mársi Franciskát, de a házasság boldogtalan, és gyakorlatilag ő egy lengyelországi kiképző tiszti feladatot lát el, vagy vállal el, az úgynevezett Bári Konföderáció, tehát a lengyel arisztokráciának az orosz ellenes harcára szerveződött mozgalomnak lesz a kiképzője. Valószínűleg is itt ismerkedik meg egyébként a Pulaski családdal, ezzel a grófi, lengyel grófi családdal, ami majd későbbi élettörténetét nagyban befolyásolja.
a lengyel évek után gyakorlatilag, ahogy én a könyvben fogalmaztam, és ott kibontottam Európa országútjait járva, hol Lipcsében, hol Budán, hol Bordóban, de mindenfele megfordul bizonyos életkörülmény, élethelyzetei miatt, majd pedig élete alkonyán, ugye 1777-ben gyakorlatilag Bordóból kihajózva jut el az Észak-Amerikai Egyesült Gyarmatok, ekkor már Egyesült Gyarmatok függetlenségi harcába, ahol gyakorlatilag életét, az utolsó két évét azt George Washington főparancsnok kontinentális hadseregében szolgálva, az angolok elleni harc, a függetlenség ügye melletti harcnak szenteli, és 1779. május 11-én a Charlestown csata mezőn egy a Charlestown előtti erőcsáncból indított lovasroham folyamán veszti életét, hal hősi halált, és ahogy egyébként a brit tisztek is, a jelenlévő brit tisztek is megfogalmazták, az általa vezetett, az általa kiképzett Pulaski légió könnyű lovassága a legjobb könnyű lovassági alakulat volt, amelyre a lázadók, ezt hangsúlyozom angol szempontból, írták, amelyre a lázadók, tehát az amerikaiak valaha is rendelkeztek, ami úgy gondolom az ellenség dicséret az mindig a legőszintébb. Igen. És mennyire szomorú az, hogy innestől kezdve Kovács Mihályt egy jó másfél száz évre elfelejtette a művelt világ. Az Egyesült Államokban élő amerikai lengyel történészek meggyőződésesen hitték, hogy Pulaski gróf oldalán lengyel, emigráns lengyel volt. Igen, ezt is olvastam. Így van, a porosz levéltárakat feltáró, kiváló 20. századi német történészek meg voltak győződve, hogy porosz zsoldos csapatvezér, de senki nem gondolta, vagy senki nem gondolt magyar eredetére. 1925-től kezdve azonban egyébként éppen az Egyesült Államokba szakadt, vagy ott élő, bizonyosok miatt ott élő magyarok találtak rá a nevére, és kezdték el gyanítani, hogy ő nagyon nagy valószínűséggel lehet egyébként magyar katonatiszt, és egy Magyarországon élő, a két világháború között Magyarországon élő, dolgozó és alkotó, kiváló szabadalmi bérnök, Póka Pivni Aladár volt az, aki előzetesen feltárta az életútját, és az első levéltári anyagokat ő szerezte be Kovács Mihályhoz, de Póka Pivni Aladár mellett ugye számos kiváló hazánk fia kutatta 1945-ig Kovács Mihály életét, és utána sajnos évtizedekre a befagyott nemzetközi kapcsolatok lehetetlenné tették azt, hogy külföldi levéltárakból újabb adatok merüljenek felszínre. Az 1970-es évektől azonban újabb fantasztikus hullámok érkeztek a Kovács Mihály portré kibontakoztatásában, hiszen a későbbi miniszterelnök, a harmadik magyar köztársaság első nagy miniszterelnök, ugye dr. Antal József volt az, aki még az Orvostörténeti Múzeum igazgatójaként már publikált Kovács Mihályról, és amikor 1978-ban a parlament kupola csarnokában az Egyesült Államok visszaadta Magyarországnak a Szent Koronát, akkor Jimmy James Carter, amerikai elnök, külügyminisztere Cyrus Vance beszédében dicsérte a karcagújszállási Kovács Mihályt, és nem tudom, hogy akkor hányan tudták a kupola csarnokban Antal Józsefen kívül, hogy ő mekkora egy karrierbe futott szeméről van szó. Majd pedig a 80-as években dr. Zakar József alezredes úr, ugye történész, hivatásos katona volt az, aki tovább bővítette ugye a Kovács Mihályról szóló ismereteinket, és 82-ben meg is jelent egyébként egy kis monográfia, egy ennél talán kisebb, de fantasztikusan jól megalkotott írásmű, viszont ez 40 éve volt. És a 40 év alatt azért a világ kinyílt, a határok átjárhatóak, a levéltárak nyitottá váltak, az irat digitalizáció miatt sok esetben már utazni sem kell, a kommunikáció a irat és levéltárakkal sokkal gyorsabbá vált, újabb iratok bukkantak fel néha egészen meglepő helyekről, amelyek kiegészítik, és nagyon is időszerűvé tették Kovács Mihály portréjának újraalkotását, újraírását. Annak meg különösen örülök karcagiként, hogy ebben a 40 évben kerültek olyan iratok a felszínre, amelyek egyértelműsíthetik karcagi származását, hiszen meglepő egyébként, de nem is Kovács Mihály leszármazottjaként, de ennek a Kovács köznemesi famíliának a leszármazottjaiként vannak még élő leszármazottai a családnak, és ők egyébként végeztek családfakutatást, rekonstruáltuk gyakorlatilag a címerüket, ami egyébként a kötetnek a fedlapján is látható. Ilyen szép lak réteggel van egyébként felvéve a kötet címlapjára, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ahogy a könyvbemutatón elhangzott egy kiváló történész szakmai lektortól, hogy talán most 98%-on áll a Kovács Mihály portré, minden, ami ma ismert, az benne van a kötetben, tehát az feltárható hozzá. Nagyon sok téves
beidegződést, berögzülést azt nyilván elvetettünk, és a könyvben egyébként én jelöltem, hogy mi az, ami korábban ismert volt Kovács Mihály élete kapcsán, de történelmileg nem igazolható, és adja Isten, én szívből kívánom, hogy akár nálam fiatalabb új generációs történészek még tudják bővíteni. Azt a 2%-ot még felkutassák. Azt a 2%-ot, vagy derüljön ki, hogy nem csak 2%, mert ha valami új iratok kerülnek felszínre, akkor ki tudja, hogy milyen izgalmas adalékokkal bővíthető még Kovács portréja. Én egyébként volt Kovács Mihály általános iskolás diákként, tehát volt kovácsosként is, azt mondom, hogy hatalmas megtiszteltetés az, hogy a volt iskola, az ottani tanári kar, az alma mater előtt még tisztelekhetek ezzel a kötettel. És hát azt gondolom, hogy azért arról is szólnunk kell, hogy bár hazánkban nagyon soká fedezték föl az ő tisztjét és minden elismerését, viszont Karcagon már a Kovács Mihály iskola több mint 20 éve fölvette a nevét, tehát Karcag ebben is előjárt egy picit a többiekhez képest, ami azért ebből a könyvből ki fog derülni. Mi volt az az olyan, ahogy elmondta itt az okiratokhoz, hogy hozzájutott, de mi volt az az adat, ami ön számára is új volt, vagy éppen emiatt, hogy helyre tettük, hogy nem Lengyelországban született, hanem karcagi kötődésű, tehát miben látja ennek a könyvnek, még azon kívül, hogy ilyen mélyrehatóan tanulmányozta az életét, az értékét pluszban, hogy a történészek ebből hova tudnak még elindulni. Igen, tehát nyilvánvalóan ugye a korábbi történészek munkáit alaposan át kellett nézni, alaposan meg kellett nézni az ő általuk feltárt forrásokat, azoknak az igazolhatóságát, és nagyon sok mindent egyébként, amit magam is igazolhatónak láttam, azt nyilvánvalóan, ahogy a tudománytörténeti etika ezt előírja, vagy tudományos etika előírja, lehivatkozva át is vettem egyébként, de nyilván sok esetben ki tudtam egészíteni a Kovács portrét, jócskán egyértelműsíthettem a származását. A francia szolgálathoz, a Bercsényi ezredben való szolgálatához én más iratot nem tudtam adatolni a már meglévőknél, viszont jócskán ki tudtam bővíteni a porosz területen, tehát ugye az osztrák örökösödés és a 7 éves háborúban végzett szolgálatának esemény sorát, még rézmetszetet is találtam, 18. századi rézmetszetet, ahol egyébként éppen sajnos Kovácsot negatív, tehát pejoratív szerepben egy város kifosztása közben ábrázolták a korabeli művészek, de hát egy zsoldos katonának a porosz oldalon sajnos egy ilyen feladatot is el kellett látnia. Tehát a porosz szolgálatot jócskán ki lehetett bővíteni, de amire különösen büszke vagyok, az az amerikai vonal. Tehát 1777-79 között olyan borzasztó mennyiségű irat tárható ma már fel a nagyon jól digitalizált tengeren túli levéltárak, az Atlanti-óceán túlpartján lévő levéltárak. Ide azért egyszer jó lenne személyesen is elmenni, egyébként gondolom. Egyébként valószínűleg jó lenne, nyilvánvalóan meg, akkor megnézném a Magyar Nagykövetség udvarán lévő Kovács szobrot, tehát azért vannak ott olyan kegyhelyek, vagy kultuszhelyek, amiket szívesen megnéznék, de ott jócskán, tehát ott nagyon erősen meg tudtam tolni azt a korábbi kutatást, hiszen nyilvánvalóan ehhez fért legkevésbé hozzá ugye a 50-60 évvel ezelőtti szakma. Büszke vagyok még egyébként arra is, hogy feltártam azt a vonalat, ami Kovács emlékezetéhez kötődik, hiszen Kovács Mihályról tudni kell, hogy Kazimierz Pulaszki gróf harcostársaként az amerikai könnyű lovasság fegyvernemét, az egész teljes fegyvernemet képezték ki George Washington számára. Egy hatalmas érdemem, és a Kovács Mihály nevét a mai napig például West Pointon is tanítják a legrangosabb amerikai katonai akadémián, hogy nagyon érdekesnek tartom, hogy 2009-ben még a Barack Obama kormányzat idején Kazimierz Pulaszki gróf, Kovács harcostársa, tiszteletbeli állampolgárságot kapott elnöki, illetve kongresszusi kegyként. Sajnos Kovács Mihály akkor ezt nem kapta meg, érthetetlen okokból, hiszen de akkor hát már a neve ismert benne, volt. Hogy egyszer hát adja Isten, én szívből kívánom. Én szívből kívánom azt is, hogy Kovács Mihály, megéljük azt, hogy egyszer Kovács Mihályról Magyarországon katonai alakulatot neveznek el, hiszen ugye a könnyű lovasság hagyományai azok például a páncélos fegyvernemben tovább éltek. Én elbírnék képzelni egy Kovács Mihály alakulatot, és nagyon büszke lennék egyébként, hogyha egy hazánk fia, legmagasabb rangú karcagi katona lenne egy névadója egyébként egy ilyen alakulatnak. Úgy gondolom, hogy nem lefutott ügy még Kovács Mihály emlékezete, kultusza. Remélem, hogy ez a kötet talán a szélesebb nagy közönség számára is megválaszolja a érteket, hogy miért illeti egy zsoldos katonát ekkora kultusz, miért övezi ekkora lelkesedés, nemzetközi lelkesedés a személyét. Mindig csak Kovács Mihályként emlegetjük, viszont a hivatalos neve Fabrici Kovács Mihály. Ez a Fabrici mit jelent? Ez a családra vonatkozó, a címer miatt is gondolom, hogy azért fontos így a teljes nevén emlegetni. Tulajdonképpen a Fabrici jelző az a latin Faber Fabricus Kovács, és a Fabricius gens név, tehát nemesi, vagy pontosabban nemzetség névnek a
kontaminálása, tehát vagy pontosabban nyelvészeti összeolvasztása, amelyet úgy gondolok, hiszen a felmenői egyáltalán nem használtak, úgy feltételezek, hogy Kovács Mihály kihasználva egyébként hatalmas latin műveltségét, mint egy szójátékként saját nemesi származásának bizonyítékaként használt, mivel bizonyos esetekben hivatkozik egyébként önmagára, mint karcagújszállási köznemesre, más esetekben a családja származását megvilágítva Mikófalvi nemességére hivatkozik, de mindig mindenhol az ismert aláírásainak mindegyikében használja a Fabrici jelzőt, ami úgy gondolom, hogy saját maga a nemesi származását hangsúlyozza ki az idegen hadseregek idegen szolgálatában, hiszen a 18. század világában, ebben a lőpor egyensúly világában a nemesi rangnak még nagyon nagy becsülete volt, igen, a hadseregek. Értéke volt, igen. Így van, igen. Így van. Annak a könyvnek azért még vannak értékei, pedig már sok mindenről beszéltünk, de arról még nem, hogy két nyelven született, és ahogy itt előzetesen öntől tudom, a térképekhez is kapott segítséget. Valóban így van, én önmagamat nem is annyira tartom egyébként helytörténésznek, én egy szakírónak, tehát egy történelem szakot, aztán pedig történelemtudomány PhD-t végzett szakírónak tartom magam, aki mondjuk a korábbi kutatási területén, ami még mindig a szívem csücske, a hátország történettel, a 20. századdal foglalkozik, most beleástam magam a 18. század világába, de pontosan tudtam, hogy egy olyan kötet fog megjelenni, ami nem csak a Karcagnak, nem csak a helyben, a helyi történet iránti körnek szól, hanem gyakorlatilag az országos történész szakmának is, és pontosan nagyon fontosnak éreztem azt, hogy ott is megállja a helyét egyébként. Éppen ezért ugye ebben a kötetben több mint 300 tudományos jegyzet, lábjegyzet van. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy mivel nemzetközi egyéniségről, nemzetközileg elismert és ismert egyéniségről van szó, ezért közérthetően lehessen mondjuk és reprezentatív jelleggel lehessen használni a külföldi érdeklődőkerét is, ezért a kiadó támogatott abban a meggyőződésemben, abban az ötletemben, hogy egy szakfordítót fogadva. Tehát már rögtön bilingvis bilingvis kiadványként jelenjen meg a kötet, és nyilván itt ennek nagyon örülök, hogy egy kiváló kiadóval, egy kiváló szakkiadóval tudtam együttműködni, mert ők a térképészeti megoldásokat is konkrétan a Magyar Tudományos Akadémia Bölcsesztudományi Kutatóközpontjában dolgozó történész, térképész segítségével és az én elképzeléseim szerint hozták össze, tehát hogy tényleg végre azt látottam, hogy történészként, és nagyon jó érzés volt ez, történészként rendelkezésre állt paripa fegyver, megkaptam minden lehetőséget arra, hogy kibontakoztassam ezt a portrét, és annyira örülök, hogy egyébként Karcag számára egy ilyen modern, úgy is mondhatnám, hogy 21. századi stílusú szakkönyvet tudunk rendelkezésre bocsájtani. Említettem már egy fél mondattal, hogy azért még, ha nem is közvetlen, de vannak leszármazottjai a családjának. Úgy tudom, hogy voltak itt a bemutatón is közülük. Így van. Gyakorlatilag a mikófalvi Kovács nemesi familiának. A mai napig vannak egyébként Mikófalván földjeik, sőt, amennyire tudom, a lovas hagyományok is megmaradtak ennél a családnál, tehát a mai napig foglalkoznak egyébként a lovas kultúrával, de egyébként elszármazott már az ismert leszármazottja, egyébként egy főorvosról van szó, Dél-Magyarországon, nem akarok települést mondani, Él Kovács Endréről van szó, és ők megjelentek a kedves feleségével. A bemutató, mi elég jó kapcsolatot alakítottunk ki Endrével az elmúlt években, hiszen nagyon sokat kommunikáltunk a karcagi származás egyértelműsítésénél, és megtiszteltek. És tisztában voltak egyébként az ő tisztában. Tisztában, ők nyilvánvalóan a teljes családnak a történetét kutatták, náluk ez családi hagyomány egyébként, és büszkék voltak rá, hogy a neves huszárezredeshez, a családhoz kötődött, nyilvánvalóan, mivel nem közvetlen leszármazottai a huszárezredesnek, hiszen a huszárezredes vérvonala sajnos megszakadt, majd a kötetben látható körülmények között, hiszen ugye ez egy elég bonyolult történet, ezért gyakorlatilag a Kovács nemesi família leszármazottaiként tartották, ezt nyilván büszkék is voltak rá, és külön örültek annak, hogy ezt a vonalat valaki bőven feltárja. Nem is tudták szerintem, hogy Karcagon mekkora kultusza van egyébként Kovács Mihálynak. Amikor itt jártak, megnézték az iskolát, a domborművet, bemutattuk a kaput, tehát ugye a házhelynek az emlékpontját, és nagyon megtisztelve érezték magukat, hogy itt ebben a településen ekkora kultusz alakult ki. Reméljük, hogy ezt sokan meg fogják majd nézni, akik ide látogatnak és ezt a könyvet tanulmányozzák. A szakma hogyan fogadta? Én úgy tudom, hogy egyenlőre jól. Én egyenlőre nem kaptam olyan megkeresést, hogy szakmai hibát találtak volna benne. Nyilvánvalóan nincsen rózsatövis nélkül, tehát elképzelhető, hogy majd szakmai hibák bukkannak benne felszínre. Ha bukkannak, akkor ezeket korrigálom. De hát ez mondjuk az elmúlt évszázadoknak is
betudható, hogy nem biztos, hogy minden pontosan rendelkezésre áll. Így van, természetesen, és én úgy gondolom, hogy egyenlőre egy hiánypótló műként tekintenek rá, vagy talán, ami még megtisztelőbb, hogy az általam nagyon tisztelt, és már sajnos elhunyt Zakar József kutatási vonalának folytatójaként tekintenek majd művemre és személyemre, ami meg azért megtisztelő, mert egy kiváló emigráció történeti kutatóról van szó, úgyhogy ha én bármennyire is csak fél lábbal is az ő nyomdokaiban járhattam Kovács Mihály életének feltárásánál, akkor már megtisztelve érzem magam. Érezze magát megtisztelve. Köszönöm. A következő kutatásaihoz pedig kitartást kívánok, hiszen hallottuk, hogy ez is 4 év munkája, és várjuk nagy szeretettel a következő munkát. Nagyon szépen köszönöm, és köszönöm a lehetőséget. Én is köszönöm a beszélgetést, nézőinknek a figyelmet.